Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit! Szeretném nektek bemutatni a biorezonanciás állapotfelmérést, az irodámat, hogy néz ki, illetve hogy mire számíthat az, aki megkeres engem. A kedves páciensem, aki van, lesznek bokapántok, csuklópántok és egy fejpánt, ami a géphez van hozzácsatolva. Itt láthatjuk az eredményeket, amit abban a pillanatban, ahogy megkapja az ügyfél az eredményeit, ahogy a gép mutatja, már is tudom mondani akár a vitaminszinteket, akár a hormonszinteket, akár bármilyen elváltozást és eltérést, ami a fizikális testben, illetve ami a lelki állapotban mutatkozik meg. És szeretném most megkérdezni a kedves pácienst, hogy mi ő neki a tapasztalata egy állapotfelmérésről, és hogy ő miért választotta a biorezonanciás állapotfelmérést. Először is bemutatkoznék, Szorcsik Erika vagyok, biztos ismertek többen. Én Henét tavaly novemberben kerestem meg, mert egy elég komoly vese problémával kezeltek kórházban kétszer, és hát a mai orvostudomány a lehető legsötétebb képet festette el a jövőmről, hogy mire számíthatok, azonban ezt én nem fogadtam el, és tudtam, hogy Henné ezzel a biorezonanciás állapotfelméréssel és visszakezeléssel foglalkozik, ezért megkerestem, és azóta eltelt 3 hónapban egyszerűen olyan fantasztikus eredményeket ért el a szaktudásával és a gép segítségével, hogy például a vesefunkció mértéke, ami a kórházba kerülésemkor 1000 volt, az 3 hónap alatt visszaállt 27-re. Kivették a katétert azonnal, amikor látták ezt az eredményt, azóta sokkal szabadabban mozgok, és ez egy nagyon, nagyon kényelmes, egy nagyon komfortos, teljesen fájdalommentes kezelés, állapotfelmérés. Én már az első kezelés után éreztem a hatását, konkrétan nem tudtam egyenesen járni, mert a katéter és az egyéb ilyen orvosi beavatkozások miatt a testemet eléggé megviselték ezek a treatmentek, és az első kezelés után már ki tudtam egyenesedni szinte, annyira könnyedén mozogtam. Minden kezelés után vannak tehát a test elkezd méregteleníteni, legalábbis nálam. Ez nálam abban nyilvánul meg, hogy ilyenkor a vizeletemnek a színe nagy mértékben megváltozik, és de sokkal könnyebb lesz utána. Fájdalmat tud csillapítani Henné, tehát sokszor, amikor például nem tudtam bejönni, mert akkor még olyan állapotban voltam, hogy nem tudtam eléggé mozogni, fájdalmaim voltak, távban kezel, tehát a gép ez távban is működik, fantasztikusan szerintem, és a fájdalmaim azok szinte rögtön elmúltak a kezelés után, úgyhogy aki nem ismeri ezt a rendszert, vagy nem próbálta még, azoknak én azt ajánlom, hogy jöjjenek és próbálják ki, mert rövid és hosszú távú eredményei, tehát hogy ilyen egyszerűen fantasztikusak, amiért nagyon hálás vagyok. Köszönjük szépen, hogyha megnézted a kis videónkat, és ha bármilyen kérdésed van, akkor nyugodtan írjál nekem privátban, vagy írj a videó alatt. Köszönjük szépen, sziasztok!